Cassiopeia. Csillagképek. Ez a Föld képe az űrből. Nem művészi képzelet szülte, nem számítógépes grafika, hanem egy űrszonda szabályos időközökben készült felvételei. A Föld forgása, amelyet első ízben fotóztak az űrből, mindennapi utazás. Egy 24 órás ciklus, ebből következnek a nappalok és éjszakák, a hajnalok és az alkonyatok. Sokszor elfeledjük, hogy ugyanennek a forgásnak a következménye a csillagok látszólagos mozgása az égen. A Föld tengely körüli forgása és a nap körüli 365 napos keringése következtében az égbolt látképe is folyvást változik a rálátási szög változása miatt. A Föld és a nap közötti képzeletbeli összekötő vonal egy sík mentén mozdul el. Ez a keringési sík az ekliptika. Az ember ősidők óta mitológiai alakokat képzelt a csillagcsoportokban megjelent formákba. Ezeket csillagképeknek nevezzük. Az ekliptika csillagképei alkotják az állatövet, a zodiákust. Ábráit már az ősi Egyiptomban is megtaláljuk. Az asztronómia és az asztrológia már rég elvált egymástól, de a csillagképek mitológiai neve megmaradt. A modern csillagászok, hogy pontosan tájékozódjanak az égbolton, felosztották az eget egy koordinátorrendszerben. A vízszintes vonalakat felszálló egyenesnek nevezik, és órákra, percekre és másodpercekre osztják fel. A függőleges irányt deklinációnak nevezik, és fokokban mérik az égi egyenlítőtől kiindulva. Ha kinyújtjuk karunkat az ég felé, a széttárt mutató és kisujjunk közötti távolság körülbelül 15 foknak felel meg. Ez a hold látható nagyságának többszöröse. Az összeszorított ököl körülbelül 10 fok. 3 ujj egyenlő 5 fokkal. Egy ujj pedig körülbelül 1 fokot jelent. Ez a kép szándékosan homályos, a csillagok valódi színét mutatja. De így látjuk, mert látásunk nem elég érzékeny a csillagok gyenge fényére. A csillagászati fotókon ilyennek látszanak, távcsövön át is így látjuk őket. A jó távcső a kezdő megfigyelő alapműszere. A látcsőre számokat írnak, ezekkel jelölik objektív nagyítását és méretét. Ez 10x50-es. A 10 azt jelenti, hogy 10-szeresre nagyítja a képet. Az 50 azt, hogy az objektív átmérője 50 mm. Ez a lencse 5 mm-es jelzést kapott, itt a lencse átmérőjéről van szó. A méret a használó életkorától függ. Ha 40 évesnél fiatalabb, a pupillái akár 7 mm-t is tágulnak. Ha több mint 40 éves, a pupillák 5 mm-ig fognak tágulni. Tehát ha fiatal, a legjobb képeket 7 mm-es lencsén át fogja látni, a távcső jelzése 7x50 legyen. Ha kevésbé fiatal, legyen 10x70. Hogy mit látunk, az függ a helytől, ahol a Földön tartózkodunk. A Föld tengelye az északi póluson a sarkcsillag felé mutat. Ez az egyetlen látszólag mozdulatlan csillag az égbolton. A Föld
bármely pontjáról csak az égbolt fele látható. Amint dél felé haladunk, a sarkcsillag mind alacsonyabban tűnik fel az égen. Ha elérkezünk az egyenlítőhöz, mondjuk Nairobiba, a sarkcsillag már a horizonton áll. Az egyenlítőtől délre a sarkcsillag már nem látható. De Szingapúrtól kiindulva minél délebbre haladunk, a déli sark egyre magasabban látszik a horizonton. Itt egy ausztráliai teleszkóppal a déli égbolt csillagait látjuk gyorsított felvételen, amint a Föld forog. Ez a régió csillagtérképe. A tejút végighúzódik az egész égbolton. Ez a mi galaxisunk egy részlete. Fent középen a délkeresztjének csillagai, melyek útmutatóként szolgálnak. Valójában a két csillag közötti vonal jelzi az égi déli sarkot, egy pontot, ahol nincsenek csillagok. A felrajzolt kör közepén tiszta éjszakán láthatók a cirkumpolárisnak nevezett csillagok. Közöttük a Nagy Magellán felhő, az LMC és az SMC felhő, a tejúton túli galaxisok. Balra fent az Alpha Centauri, a Kentaur néven ismert csillagkép legragyogóbb tagja. Jobbra a Canopus, az ég második legfényesebb csillaga, a Carina csillagképhez tartozik. Lejjebb a Hydra, egészen lent az Achernar. Egy olyan csillagkép legragyogóbb tagja, amely hosszú, messze nyúlik és kanyarog. Ez az Eridanus folyó. Balra a Páva. Felette az Oltár. Kicsit jobbra az ausztrál vagy déli háromszög. És közelében a déli sark, az oktáns. S hosszú idő alatt a sarki régió csillagai látszólagos útjukon ilyen köröket járnak be. Most menjünk át az északi féltekére. A tejút hosszan elnyúlik az északi égbolton. Középen a sarkcsillag. Fényesen ragyog a Kismedve csillagképben. Mellette a Sárkány csillagkép. Lejjebb a Nagymedve. Fent középen a királyné Cassiopeia. Balra a híres görög hős Herkules. A Cassiopeia alatt a Cefeusz. Jobbra pedig a Perzeus csillagkép. Íme néhány ragyogó csillag. A Véga a Land csillagképben, magasabban a Deneb a Hattyú csillagképben, jobbra a Capella a Szekeresben. Ezeknek a csillagoknak az útvonala ilyen egy hosszú éjszaka során. Legjobb tájékozódási pont az északi égen a Nagymedve csillagkép. Ebből a két csillagból kiindulva megtalálható a sarkcsillag a Kismedvében. Ha a Nagymedve egyik csillagától a sarkcsillagon át vonalat húzunk, eljutunk a Cassiopeiáig. A Nagymedve másik két csillaga mutatja az irányt a Capella felé, amely a legragyogóbb csillag a Szekeres csillagképben. A Nagymedve másik két csillaga megadja az útmutatást a Regulushoz, mely az Oroszlán csillagképhez tartozik. Végül, követve a Nagymedve két szélső csillagának irányát, eljutunk egy óriási vörös csillaghoz, az Arcturushoz, az Ökörhajcsár csillagképben. Kissé távolabb a ragyogó Spica a Szűz csillagképben,
Ilyen tudással felfegyverkezve már elég jól tájékozódhatunk az éjszakai égbolton. A kettős csillag a Capella. Szinte egymásba kapaszkodva járnak örök égi keringőt. Együttesük igazi ékszer az északi félteke egén. Megbámuljuk az Orion, a kaszás szépségét, sötét gázködökkel díszített, ragyogó csillagoktól fénylékén. A közelben egy pulzár örvénylik, egy gigantikus csillag maradványa, mely egykor felrobbant. A Föld keringése a nap körül az évszakokat, a két napfordulót és két napéjegyenlőséget biztosítja. Télen, amikor hosszúak az éjszakák, tiszta időben jól megfigyelhetők a csillagok. Ugyanekkor a déli féltekén nyári, hosszú napok uralkodnak. Íme a téli csillagállás a tejút útvonalával. Az északi féltekén vagyunk, észak irányába nézünk. A Cepheus csillagkép alatt a Deneb a hattyú csillagképben a horizont fölé mutat. Fent balra nyíllal jelöltük a Perseus kettős csoportját. Ez pedig távcsövön látható kép. Két csillagcsoportról van szó, mindegyik halmaz körülbelül 300 csillagot tartalmaz, fényesek, mint a gyémánt. Jobbra lent a Nagymedve alatt látható a Messier 51, egy galaxis kíséretében. Távcsővel figyelhető meg. A Messier a vadászebek kötfelhő néven ismert. A Hubble űrteleszkóp jobban megvizsgálta. A közepe egy kereszt alakú formát rejt, talán egy fekete lyuk bizonyítékát. Egy kicsit feljebb a Nagymedvében egy galaxis pár nagyon jól látható távcsővel. A Messier 81 és a Messier 82, mindkettő több mint 8 millió fényévre van a Földtől. Most pedig lássuk a téli égboltot délen. Egy nagyon szép csillagkép uralja az eget. Ez az Orion. Formája csak a Földről nézve ilyen. Ha le tudnánk írni egy nagy kört az űrben repülve, az Orion csillagait egymáshoz képest nagyon más helyzetűnek látnánk. Ez minden csillagképre vonatkozik, hiszen mindegyiket csak földi perspektívánkból látjuk. A három csillag az Orion övében jelzőpontként szolgál az égen. A harmadik csillag a déli égbolt legragyogóbb csillagára mutat, a Siriusra. A Sirius azért olyan ragyogó, mert közel van hozzánk. Része a Nagykutya csillagképnek. A két csillag az Orion csúcsán másik jelzőpontot képez. Egy sokkal kisebb csillagkép a Kiskutya irányát mutatják. Ennek legragyogóbb csillaga egy másik szomszédunk, a Procyon. A két másik csillagból húzott vonal elvezet az ugyancsak fényes Castorhoz. A Castor a mitológikus ikrekről elnevezett ikrek csillagkép egyik tagja. A Siriustól az Orionhoz vezető vonalat meghosszabbítva egy ragyogó narancsszínű csillaghoz érünk, mely közeli szomszédunk, az Aldebaran. Átmérője 40-szer akkora, mint a napé. Aldebaran a Bika csillagkép nagy szeme. A Bika vállában egy csillagcsoport, melyet Plejádok néven ismerünk, jól látható távcsővel. Az Orion kalauzként szolgál a déli félteke égboltján. Ez egy szélesebb perspektíva délfelé. Az Orion mindig uralja a képet. Ezek a fő csillagképek a tejúttal, a Szekerestől a Nagykutyáig. Mint
említettük, a Bikában látjuk a Plejádokat. A 7 nővér valójában körülbelül 250 kék csillagot jelent, kékek és fiatalok, forró gázköpenybe burkolózva. A Bika közepén van egy kis pulzár, másodpercenként 30-szor fordul meg önmaga körül. Ez egy körülbelül 900 évvel ezelőtt felrobbant hatalmas csillag maradványa. A szekeres csillagképben már említettük a Capella kettősét. Fényük 160-szor ragyogóbb, mint a napé. Fent balra az ikrekben a többrészes Castor, melyben 2 kis csillag 2 másik pár körül forog. A távcsövön át 3 különböző egységként különböztethetőek meg. Középen jobbra az Unicornis felé fekete porködök terjeszkednek egy csoport központi csillag irányába. A távcsövön át nagyon tisztán látszanak. Az Unicornisban látható a szépséges Rosetta köd, egy fészekaljnyi forró gázban születő csillag. Távcsővel megpillanthatóak a legfényesebbek. Ha az Orion irányába tudnánk repülni, 500 millió fényévre a Földtől találkozhatnánk a Betelgeuse-zel. Ez egy vörös óriás, mely el tudná nyelni naprendszerünket egészen a Mars pályájáig. Van az Orion övén egy szabad szemmel nem látható tartomány. Távcsövön kivehető egy fekete porfelleg. Ez a lófejköd. Az Orion úgynevezett kardja végén az ég egyik legmesésebb objektuma, a Messier 42, a nagy Orion köd, amelyben csillagok születnek. Megint csak az Orion irányába repülve, 900 fényévnyire a Földtől találkozunk a Rigellel. A Rigel óriás, 50 000-szer fényesebb a napnál, de élettartama valószínűleg sokkal rövidebb lesz. Balra lent a Sirius, az ég legfényesebb csillaga. Apró kísérője van, egy fehér törpe, alig nagyobb a Földnél. Most egy nagy teleszkópon keresztül készült képet látunk. Még mindig a déli félteke égboltján vagyunk. Vonalat húzva az Oriontól felfelé megtaláljuk a déli égbolt második legfényesebb csillagát, a Canopust. Az Orion csillagkép 2 másik csillagának vonala az Achernar csillag felé mutat, a hosszú és kanyargós Eridanus folyó elnevezésű csillagképben. Ez a déli félteke képe. Nyár van. Észak felé nézünk, az Orion ragyog az égi egyenlítőn. És most délre tekintünk, a Tejút és a déli félteke nyári csillagképei felé. Fent, a hajótat csillagkép mögött szépséges látvány a medúzához hasonlító gázgömb, amely távolodik tőlünk. Ez a nyár utolsó látványa. Ahogy a galaxisokat a világegyetem tégláinak tekintik, ugyanúgy a csillagokat a téglák molekuláinak vélhetnénk. De mik a csillagok és hogyan keletkeznek?
Legközelebbi példánk a nap. Egy gázból álló pokol. Valódi kozmikus kompromisszum a kifelé törő nukleáris erők és a befelé húzó gravitációs erők között. Egyensúly, amely egyszer majd felborul. $15 milliárd éve, hogy az első égitestek az ősrobbanás után kialakultak. Egyes csillagászok szerint a csillagok megelőzték az első galaxisokat, mert csak belőlük alakulhattak galaxisok. Ezek az ősi csillagok később csoportokat alkottak. Valóban találunk öreg csillagokból álló halmazokat a galaxis központjában lévő pályákon. Ezek a gömb alakú halmazok talán a galaxisok előtt formálódtak. A galaxisok körülbelül 1 milliárd évvel az ősrobbanás után alakultak ki. Ennek itt csak 1 millió csillaga van. Ennek pedig milliárdnyi, egy gigantikus galaxis, mely mérhetetlenül hízik és elnyel más galaxisokat. Talán ez a folyamat figyelhető meg most. Itt két galaxis, amint éppen egyesül. Ez egy szerényebb galaxis, ez a szabálytalan formájú Magellán felhő. Itt pedig egy Z-formájú, keresztbe vágott spirál. $200 milliárd csillagával ez a spirál közepes galaxisnak számít, olyan, mint a mi Tejutunk. Ilyen egy számítógépes szimuláció szerint a Tejút oldalnézete. A gömb alakú halmazok sárga fényudvart formálnak a központ köré. Ősi csillagaik 12-15 milliárd évesek. Saját csillagunk, a nap sokkal fiatalabb, 4,5 milliárd évvel ezelőtt alakult ki. Egy spirál karján helyezkedik el galaxisunk peremén. A közelben a csillagok egy nagy hidrogén felhő belsejében fogannak. Ilyen régiót láthatunk egy szomszédos spirálkaron az Orion irányában. A por- és gázfelhőnek a közepén egyre sűrűbbre nyomódik össze az anyag. A gravitáció nő, a hőmérséklet emelkedik, megkezdődik a nukleáris fúzió. És a csillag megszületik. Fénykép a Messier 42-es csillagbölcsőről a Nagy Orion körben. Az 1990-es években a régiót aprólékosan megfigyelték a Hubble űrteleszkóppal. Első alkalommal láthattuk jól az égő új csillagokat. A nap hasonló volt, amikor 4,5 milliárd évvel ezelőtt kialakult. A Tejúton számos csillagbölcső akad. Egy ilyen komor zónában történhetett, hogy a nap első ízben felragyogott. Talán egy közeli robbanás keltette életre egy sűrű ködből. Napunk ma már a középkorúnak kijáró kényelemmel ragyogva, felszínén 6000 fokos hőmérséklettel jár az égen, és ez így lesz a következő 5 milliárd esztendőben is. Szüntelen nukleáris folyamat biztosítja az energiát, de amikor majd felborul ez az egyensúly, csillagunk haldokolni kezd. A nap megváltoztatja színét, és vörös óriássá nő. A Merkur, a Vénusz és a Föld kiég. A nap nukleáris reakciója egyre hevesebb, és ez a csillag végét jelenti. Amikor képletesen szólva minden tüzelőanyaga elég, a nap lassan összezsugorodik. Végül felrobban, anyaga kilökődik az űrbe.
Maga a nap összehúzódik, fehér törpe lesz, nem nagyobb a jelenlegi Földnél. Olyan sűrű, hogy egy kocka cukornagyságú darabkája 1 tonnát fog nyomni. Hasonló nyom észlelhető talán a vízöntő csillagképben, Elixnek nevezik. Olyan köd, mely valamikor egy haldokló csillagból keletkezett. Még látványosabb nyomokat is találunk. Egy gigantikus csillag köde, amely robbanással szóródott szét. A csillagászok szupernovának nevezik. A jelenség csak a nagyon nagy csillagokra vonatkozik, amelyek tömege sokszorta nagyobb, mint a mi napunké. Ezeknek a nagy ködöknek az anyaga nagy szerepet játszik a mi galaxisunkban. Ha nem lett volna szupernova, nem volnának a Földön nehéz elemek, sem vas, sem más értékes fémek, sem foszfor, sem kén, ami nélkülözhetetlen az élő sejt számára. A mi galaxisunkban is szupernovák lesznek az óriás csillagokból. Egyik ilyen a Rigel, az Orionban 50 000-szer fényesebb, mint a nap. Ugyanebben a csillagképben a Betelgőz biztosan elpusztul a következő 10 000 év során. Az óriás csillagok az óriás felhőkből formálódnak. A folyamat hasonló a nap születéséhez, de sokkal nagyszabásúbb. Egy sűrű gázokkal és porral teli kötfolt összesűrűsödik. Miközben összehúzódik, megnő a gravitáció, emelkedik a hőmérséklet, és megindul a nukleáris kemence. Saját mérete miatt, mely akár 100-szorosa a nap tömegének, heves kitörésekkel ég. A középpont óriási gravitációja rendkívüli hőt fejleszt. Ennek következtében a csillag pazarlón égeti önmagát. De nagyon rövid életű lesz, talán mindössze 10 millió éves. Élete közepén a szupercsillag tágulni kezd, kihűl és vörösebbé válik. Közepén a hélium nehéz elemmé alakul. Ha a vasmag megformálódott, az energia már nem termelődik tovább, hanem elnyelődik. A vörös óriás meghal. A robbanás eredménye a szupernova. Míg az anyag szétszóródik az űrben, a közepe megmarad emlékül alig 30 kilométeres átmérőn. Ez a neutroncsillag önmaga körül forog, olyan gyorsan, mint egy búvócsiga. Anyagából egy gombos tűfejnyi 1 millió tonnát nyomna. Van egy csillag a Rák kötfoltban, csak erős műszerekkel érzékelhető. 2 mágneses sugárnyalát fáklyaként pulzál. Egy vörös óriás metszete egy kataklizma anatómiáját mutatja. Ahogy öregszik, egyre több elemet éget el. Nem csak a hidrogént és a héliumot, mint a nap, de a nehéz fémeket is. Koncentrikus rétegek születnek. Középpontjában vasmag formálódik, de csak azért, hogy felrobbanjon. Ezek a szupernovák szétszórva a világegyetemben. Szétosztják a nehéz elemeket és gondoskodnak az élet alapjairól. Egy szupernova túlélő magja 3,5-szer nagyobb, mint a nap tömege, de ha neutroncsillagként kitelt az ideje, elpusztul. Nem tudjuk bizonyosan, de talán fekete lyuk lesz belőle. Narrátor Hász Vander Péter. Magyar szöveg Natonek Klára, szakértő Schlosser Tamás, szerkesztő Dávid Csaba, hangmérnök Polica Imre, gyártásvezető Újréti Zsuzsa, szinkronrendező Rész Herceg Krisztina. A magyar változatot a Spektrum Televízió készítette.